Gondolkodott már azon, hogy miért tűnik úgy, hogy a társadalmak néha elveszítik a kollektív eszüket. Miért tudnak látszólag racionális emberek hirtelen tömegesen irracionális hiteket elfogadni? Ezek a jelenségek évszázadok óta fejtörést okoznak a gondolkodóknak és a történészeknek. Ezt a veszélyes társadalmi jelenséget tömegpszichózisnak nevezik. Mielőtt azonban ezt megvitatnánk, gondoljunk a következő idézetre a neves pszichológustól, Gustave Le Bontól. A tömegek soha nem szomjaztak az igazságra. Elfordulnak az olyan bizonyítékoktól, amelyek nem tetszenek nekik, és inkább a tévedést istenítik, ha a tévedés elcsábítja őket. Aki képes illúziókkal ellátni őket, az könnyen a mesterük lehet. Aki megpróbálja lerombolni az illúzióikat, az mindig az áldozatuk. Ez a kiózanító megfigyelés megteremti a terepet annak feltárásához, hogy egész társadalmak hogyan süllyedhetnek az őrületbe. Valószínűleg azt gondolja, hogy a civilizációt fenyegető legnagyobb veszélyt a természeti katasztrófák, a betegségek vagy a külső konfliktusok jelentik. De mi lenne, ha azt mondanám, hogy a híres pszichológus Jung szerint a legnagyobb veszély a saját elménkben rejlik? Jung azt állította, hogy a saját pszichénk erőivel való megküzdésre való képtelenségünk jelenti a legjelentősebb veszélyt civilizációnkra nézve. Mintha mi magunk lennénk a saját legnagyobb ellenségeink. Vagy ahogy a latin közmondás mondja, az ember az embernek farkasa. Jung ezt szomorú, de örök igazságnak tartotta. De mikor kerül előtérbe ez a farkasszerű természet? Jung megfigyelte, hogy ez leginkább a történelem azon sötét időszakaiban szembetűnő, amikor a mentális betegségek inkább normálvá válnak egy társadalomban, mint kivételnek. Ezt a nyugtalanító jelenséget pszichikai járványnak nevezte. A Szimbolikus Élet című művében Jung azt írja, valójában egyre nyilvánvalóbbá válik, hogy nem az éhínség, nem a földrengés, nem a mikrobák, nem a rák, hanem maga az ember jelenti a legnagyobb veszélyt az embere, azon egyszerű oknál fogva, hogy nincs megfelelő védelem a pszichikai járványok ellen, amelyek végtelenül pusztítóbbak, mint a legsúlyosabb természeti katasztrófák. Hátborzongató gondolat, nem igaz? Mi is pontosan a tömegpszichózis? Egyszerűen fogalmazva, ez az őrület járványa. Ez akkor következik be, amikor a társadalom nagy része elveszíti a kapcsolatot a valósággal, és téveszmékbe bemerül. Lehet, hogy az ember hajlamos lenne ezt pusztán fikciónak tekinteni, de a történelem túlságosan is valós példákkal szolgál. Gondoljunk csak a boszorkányüldözésekre, amelyek a 16. és 17. században söpörtek végig Amerikán és Európán. Ebben az időszakban több ezer embert, főként nőket öltek meg. Nem a ténylegesen elkövetett bűnök miatt, hanem azért, mert bűnbakká váltak a kollektív őrület által megragadott társadalmakban. Francis Hill a Sátán téveszméje című könyvében azt írja, hogy néhány svájci faluban alig maradtak életben nők, miután az őrület végleg kiégette magát. Vagy gondoljunk csak a totalitarizmus 20. századi felemelkedésére. Emberek milliói fogadtak el olyan ideológiákat, amelyek utólag nyilvánvalóan rombolónak és téveszmésnek tűnnek. Mégis akkoriban egész nemzetek kerültek a bűvkörükbe. A tömeges pszichózis következményei nem kevesebbek, mint pusztítóak. Jung alaposan tanulmányozta ezt a jelenséget, és megfigyelte, hogy amikor egy társadalom az őrületnek hódol, tagjai erkölcsileg és szellemileg alacsonyabb rendűvé válnak. Tudattalanul alacsonyabb szellemi szintre süllyednek, és egyre észszerűtlenebbé, felelőtlenebbé, érzelmesebbé, kiszámíthatatlanabbá és megbízhatatlanabbá válnak. De talán a legfélelmetesebb az egészben, hogy Jung megjegyezte, hogy a bűnöket, amelyeket az egyén egyedül soha nem tudna elviselni, a csoport szabadon követi el. Ez megmagyarázza, hogy a tömegpszichózis idején a normálisan erkölcsös emberek hogyan vehetnek részt atrocitásokban. Ami még alattomosabbá teszi ezt a jelenséget, az az, hogy azok, akiket ez a jelenség megfogott, gyakran nem is tudják, hogy mi történik. Ahogyan a pszichózisban szenvedő egyén nem tud kilépni a saját elméjéből, hogy felismerje téveszmét, úgy nincs olyan archimédeszi pont, ahonnan a tömegpszichózist átélők megfigyelhetnék kollektív őrületüket. Mi okozza tehát a tömegpszichózist? Ahhoz, hogy erre választ kapjunk, először is meg kell értenünk, mi készteti az egyént az őrületre. Bár számos lehetséges kiváltó ok létezik, például kábítószerrel való visszaélés, agysérülések vagy más fizikai betegségek, minket különösen a pszichológiai vagy pszichogén okok érdekelnek. Ezek a leggyakoribb bűnösök a tömegpszichózisok mögött. A pszichózis leggyakoribb pszichogén oka a negatív érzelmek, különösen a félelem vagy a szorongás áradata, amely az egyén pánikba ejti. Most képzeljük el, hogy ez a pánik úgy terjed a lakosság körében, mint egy fertőző betegség. Ez a tömegpszichózis kiinduló pontja.
Amikor pánikba esünk, természetes, hogy megkönnyebbülést keresünk. Mentálisan és fizikailag is kimerítő ilyen hiperérzelmi állapotban maradni. Míg a pánikkal való megbirkózásnak vannak egészséges módjai, például a félelmet kiváltó fenyegetéssel való szembenézés és annak leküzdése, egy másik menekülési útvonal a pszichotikus törés. A közhiedelemmel ellentétben a pszichotikus törés nem jelent nagyobb rendellenességbe való süllyedést. Ehelyett az ember tapasztalati világának átrendeződéséről van szó. Tényeket és fikciót, valóságot és téveszméket vegyít oly módon, hogy segít enyhíteni a pánik érzését. Ez egy megküzdési mechanizmus, bár rosszul alkalmazkodó. Silvano Arrietty, a 20. század egyik legnagyobb szaktekintélye a skizofrénia területén felvázolta az őrülethez vezető pszichogén lépéseket. Először is van a pánik fázisa, amikor az egyén elkezdi másképp érzékelni a dolgokat, megijed, zavarodottnak tűnik, és nem tudja megmagyarázni a furcsa eseményeket, amelyeket tapasztal. Ezt követi az, amit Arrietty a pszichotikus belátás fázisának nevez. Ebben a fázisban az egyénnek sikerül összerakni a dolgokat úgy, hogy létrehozza a valóság kóros látásmódját. Ez lehetővé teszi számukra, hogy megmagyarázzák abnormális tapasztalataikat. Arrietty belátásnak nevezi, mert a beteg végre értelmet lát a tapasztalataiban, de pszichotikus, mert téveszméken alapul, nem pedig a helyzet reális megértésén. Lényegében a téveszmék lehetővé teszik a pánikbeteg egyén számára, hogy elmeneküljön a negatív érzelmek áradata elől, de azon az áron, hogy elveszíti a kapcsolatot a valósággal. Ahogy Arrietty fogalmaz, a pszichotikus törés a szélsőséges szorongásos állapot kezelésének abnormális módjának tekinthető. Most pedig emeljük ezt társadalmi szintre. Ha a negatív érzelmek áradata pszichotikus törést válthat ki egy sérülékeny egyénben, akkor tömeges pszichózis alakulhat ki, amikor a sérülékeny egyének egy csoportját valós, képzelt vagy kitalált fenyegetések pánikba kergetik. De itt válik érdekessé a dolog, mert a téveszméknek sokféle formája lehet, és az őrület számtalan módon megnyilvánulhat. A tömegpszichózis kibontakozásának sajátos módja az érintett társadalom történelmi és kulturális kontextusától függően változik. Modern korunkban a tömegpszichózis egy formája különösen fenyegetőnek tűnik a totalitarizmus pszichózisa. Arthur Belső is a totalitarizmust úgy definiálja, mint a totális centralizált államhatalom modern jelenségét, amely az egyéni emberi jogok eltörésével párosul. A totalizált államban vannak a hatalmon lévők, és vannak a tárgyasult tömegek, az áldozatok. Egy totalitárius társadalomban nyugtalanító átalakulás következik be. A lakosság két csoportra oszlik, az uralkodókra és az uraltakra. Mindkét csoport kóros változása megy keresztül. Az uralkodók szinte isteni rangra emelkednek, ami szöges ellentétben áll a mi természetünkkel, mint tökéletlen lényekkel, akiket a hatalom könnyen megront. A tömegek viszont patológikus uralkodók függő alanyai lesznek, és pszichológiailag visszafejlődött, gyermeki státuszba kerülnek. Hannah Arendt, a totalitarizmus egyik legkiválóbb 20. századi kutatója úgy jellemezte, hogy a totalitarizmust magának az emberi természetnek az átalakítására tett kísérletként írta le. Ez az átalakulás azonban nem hoz létre utópiát. Az egészséges elméket betegé változtatja. Ahogy egy holland orvos, aki a totalitarizmus mentális hatásait tanulmányozta, megfigyelte, valójában sok minden hasonlít egyfelől a totalitarizmus polgárainak és kultúrájuk egészének furcsa reakciói, másfelől a beteg skizofrének reakciói között. A totalitarizmusban kibontakozó társadalmi átalakulás a téveszmékre épül, és azok tartják fenn. Gondoljuk bele, csak a megtévesztett egyének esnének vissza az engedelmes és alárendelt alatt való gyermeki státuszába, átadva életük teljes irányítását a politikusoknak és bürokratáknak. Csak egy megtévesztett uralkodó osztály hiszi, hogy rendelkezik a tudással, bölcsességgel és éles látással ahhoz, hogy a társadalmat teljesen felülről lefelé irányítsa. És csak a téveszmék bűvöletében hiheti bárki is, hogy egy hataloméhes uralkodókból és egy pszichológiailag visszafejlődött lakosságból álló társadalom máshoz is vezethet, mint tömeges szenvedéshez és társadalmi pusztuláshoz. A totalitarizmus tömegpszichózisát a történelem során már sokszor előidézték. Ahogy Jost Mello elmagyarázza az Elme megerőszakolása című könyvében, egyszerűen a kollektív érzések megfelelő módon történő átszervezéséről és manipulálásáról van szó. A módszert, amellyel az uralkodó elit ezt megvalósítja, mendicidiumnak nevezik, ami szó szerint az elme megölését jelenti. Mello a pszichológiai beavatkozás és az igazságügyi perverzió szervezett rendszereként írja le, amelyeken keresztül az uralkodó osztály saját opportunista gondolatokat tud belevésni azok elméjébe, akiket felhasználni és elpusztítani akar. Hogyan zajlik tehát a mentális gyilkosság folyamata? A félelem elszításával kezdődik, a lakosságot pánikba ejtve, ami felkészíti őket a tévhitekbe való süllyedésre.
Az egyik különösen hatékony technika a terrorhullámok alkalmazása. Ilyen módszer szerint az intenzív félelemkeltés időszakai váltakoznak a nyugodt időszakokkal, de a nyugalom minden egyes időszakát a félelem még intenzívebb időszaka követi, és a folyamat így folytatódik. Mello elmagyarázza a pszichológiai hatást. A terrorizálás minden egyes hulláma könnyebben kifejti a hatását. Egy légzési varázslat után, mint az azt megelőzőt, mert az embereket még mindig zavarja az előző élmény. Az erkölcs egyre alacsonyabbra kerül, és minden egyes új propagandakampány pszichológiai hatása egyre erősebbé válik. A már elpúlt közönséghez jut el. Míg a félelem felkészíti a lakosságot a mentális gyilkosságra, addig a propaganda használata a félretájékoztatás terjesztésére és a fenyegetések forrásán és a válság természetét illető zűrzavar kialakulását elősegíti a tömegek elméjének megtörését. A kormánytisztviselők és a médiában dolgozó lakájaik ellentmondásos jelentéseket, értelmetlen információkat, sőt, akár szemenszedett hazugságokat is használhatnak. Minél jobban összezavarják, annál kevésbé lesz képes a lakosság a válsággal megbirkózni és a félelmét racionális és alkalmazkodó módon csökkenteni. Más szóval a zűrzavar fokozza a totalitarizmus téveszmébe való belesüllyedése való hajlamot. Ahogy Mello fogalmaz, a logikának logikával lehet megfelelni, míg az illogikának nem. Összezavarja azokat, akik tisztán gondolkodnak. A nagy hazugságnak és a monoton ismételt ostobaságoknak nagyobb az érzelmi vonzereje, mint a logikának és az észérveknek. Miközben az emberek még mindig keresik az észszerű ellenérveket, az első hazugságra a totalitáriusok egy másikkal támadhatják meg őket. Modern világunkban soha nem voltak még ilyen hatékonyak a társadalom manipulálásának eszközei, hogy a totalitarizmus pszichózisába taszítsák a társadalmat. Az okostelefonok és a közösségi média, a televízió és az internet, valamint a propagandát terjesztő botok és a nem kívánt információkat gyorsan cenzúrázó algoritmusok lehetővé teszik a hatalmon lévők számára, hogy könnyen megtámadják a tömegek elméjét. Ráadásul a technológiák függőséget okozó jellege azt jelenti, hogy sokan önként és riasztó gyakorisággal vetik alá magukat az uralkodó elit propagandájának. Mello már a modern technológia kezdeti időszakában is megfigyelte ezt a tendenciát. A modern technológia megtanítja az embert arra, hogy természetesnek vegye azt a világot, amelyet szennél. Nem szán időt a visszavonulásra és a gondolkodásra. A technológia magával csalogatja, beleveti őt a kerekekbe és a mozgásokba. Nincs pihenés, nincs meditáció, nincs elmélkedés, nincs beszélgetés. Az érzékek folyamatosan túlterheltek ingerekkel. Az ember már nem tanulja meg megkérdőjelezni a világát. A képernyő kész válaszokat kínál neki. De van egy további lépés, amit a leendő totalitárius uralkodók megtehetnek, hogy növeljék a totalitárius pszichózis esélyét, elszigetelve az áldozatokat és megzavarva a normális társadalmi interakciókat. Ha az egyén egyedül van, és nincsenek normális interakciója barátaival, családjával és munkatársaival, több okból is sokkal fogékonyabbá válik a téveszmékre. Először is elveszítik a kapcsolatot a pozitív példák korrekciós erejével. Nem mindenki csapnak be az uralkodó elit mesterkedései, és azok az egyének, akik átlátnak a propagandán, segíthetnek másokat megszabadítani a mentális támadástól. Ha azonban az elszigetelést erőltetik, pozitív példák ereje nagy mértékben csökken. Az elszigeteltség azért is növeli a mentális gyilkosság hatékonyságát, mert az embereket sok más fajhoz hasonlóan könnyebben kondicionálják új gondolkodási és viselkedési mintákra, ha elszigeteltek. Milo Esteban Pavlov fiziológusnak a viselkedési kondicionálással kapcsolatos munkájával magyarázza. Pavlov egy másik jelentős felfedezést is tett. A kondicionált reflexet a legkönnyebben csendes laboratóriumban lehetett kifejleszteni, ahol a zavaró ingerek száma minimális volt. Ezt minden állattudomány saját tapasztalatból tudja. A vadállatok megszelídítéséhez elszigetelésre és az ingerek türelmes ismétlésére van szükség. A totalitáriusok ezt a szabályt követték. Tudják, hogy politikai áldozataikat akkor tudják a leggyorsabban kondicionálni, ha elszigetelten tartják őket. Egyedül, összezavarodva és a terror hullámaitól sújtva a mentális gyilkosság támadása alatt álló lakosság reménytelen és kiszolgáltatott állapotba kerül. A propaganda véget nem érő áradata az egykor racionális gondolkodásra képes elméket az irracionális erők játszóházává változtatja. A körülöttük és bennük kavargó káosz miatt a tömegek várnak arra, hogy visszatérjenek egy rendezett világba. Ez az a pillanat, amikor a leendő totalitáriusok megtehetik a döntő lépést. Kiutat kínálhatnak, visszatérést a rendhez egy olyan világban, amely látszólag gyorsan az ellenkező irányba halad. De mindennek ára van. A tömegeknek fel kell adni szabadságukat, és az élet minden területét át kell engedniük az uralkodó elitnek. Le kell mondaniuk arról a képességükről, hogy önálló, saját életükért felelős egyéniségek legyenek, és engedelmes alattvalóvá kell válniuk. Más szóval a tömegeknek le kell ereszkedniük a totalitárius pszichózis téveszmébe. Mello szemléletesen írja le ezt az ereszkedést. A 20. század totalitárius rendszerei egyfajta kollektív pszichózist képviselnek.
Akár fokozatosan, akár hirtelen, a józanész és a józan emberi tisztesség egy ilyen rendszerben már nem lehetséges. Csak a terror átható légköre van jelen, és az ellenség kivetítése, akiről azt képzeljük, hogy közöttünk van. Így a társadalom az uralkodó hatalom által sürgetve önmaga ellen fordul. A totalitárius világ által ígért rend azonban kóros rend. A szigorú konformitás kikényszerítésével és a polgároktól vak engedelmesség megkövetelésével a totalitarizmus megfosztja a világot attól a spontanitástól, amely az élet sok örömét és a társadalmat előrevívő kreativitást eredményezi. Az uralom formájának teljes ellenőrzése, függetlenül attól, hogy milyen néven nevezik, akár tudósok és orvosok, akár politikusok és bürokraták, akár diktátorok irányítják, tömeges stagnálást, pusztítást és halált szül. Így talán a világunk előtt álló legfontosabb kérdés az, hogyan lehet megelőzni a totalitarizmust. És ha egy társadalmat ennek a tömegpszichózisnak a korai szakaszába juttattak, visszafordíthatók-e a hatások? Bár soha nem lehetünk biztosak a kollektív őrület prognózisában, vannak olyan lépések, amelyek segíthetnek a gyógyulásban. Ez a feladat azonban sok különböző ember sokféle megközelítését igényli. Ahogyan a mentális támadás is több szálon fut, úgy az ellentámadásnak is több szálon kell futnia. Szaljunk szerint azok számára, akik segíteni akarnak visszaadni a józanságot egy őrült világnak, az első lépés az, hogy rendet teremtsünk a saját elménkben, és úgy éljünk, hogy mások számára is inspirációt nyújtsunk. Korunk nem véletlenül kiállt a megváltott személyiségért, aki képes kiszabadulni a kollektív pszichózis szorításából, és legalább a saját lelkét megmenteni, aki reményt adó jelzőfényt gyújt mások számára, hirdetve, hogy itt van legalább egy ember, akinek sikerült kiszabadulnia a csoport céljével való végzetes azonosulásból. Feltételezve azonban, hogy az ember úgy él, hogy mentes a pszichózis szorításától, további lépéseket lehet tenni. Először is a propagandával szemben álló információkat a lehető legszélesebb körben kell terjeszteni. Az igazság erősebb, mint a fikció és a hazugságok, amelyekkel a lendő totalitárius uralkodók házalnak. Tehát sikerük részben attól függ, hogy képesek-e cenzúrázni az információ szabad áramlását. Egy másik taktika a humor és a nevetségesítétel használata az uralkodó elit delegitimálására. Ahogy Milo kifejti, meg kell tanulnunk, hogy a demagógokat és a diktátorjelölteket a nevetségesítétel fegyverével kezeljük. Maga a demagóg szinte képtelen bármiféle humorra, és ha humorral kezeljük, elkezd összeomlani. Václav Havel, a szovjet kommunista uralom alatti politikai disszidens, aki később Csehszlovákia elnöke lett, az úgynevezett párhuzamos struktúrák kiépítését javasolta. A párhuzamos struktúra a szervezet, vállalkozás, intézmény, technológia vagy kreatív tevékenység bármely formája, amely fizikailag egy totalitárius társadalmon belül, erkölcsileg azonban azon kívül létezik. A kommunista Csehszlovákiában Havel megjegyezte, hogy ezek a párhuzamos struktúrák hatékonyabbak voltak a totalitarizmus elleni küzdelemben, mint a politikai cselekvés. Továbbá, ha elegendő párhuzamos struktúra jön létre, spontán kialakul egy második kultúra vagy párhuzamos társadalom, amely a szabadság és a józanság enklávéjaként működik egy totalitárius világban. Havel a Hatalmatlanok hatalmat című könyvében kifejti, mi más a párhuzamos struktúra, mint egy olyan terület, ahol egy másfajta életet lehet élni, egy olyan életet, amely összhangban van saját céljaival, és amely viszont harmóniában van ezekkel a célokkal. Mi mást jelentenek ezek a kezdeti társadalmi önszerveződési kísérletek, mint a társadalom egy bizonyos részének azon törekvését, hogy megszabaduljon a totalitarizmus önfenntartó aspektusaitól, és így radikálisan kivonja magát a totalitárius rendszerben való részvételéből. De mindenekelőtt arra van szükség ahhoz, hogy megakadályozzuk a totalitarizmus őrületébe való teljes süllyedést, hogy minél többen cselekedjenek. Ahogyan az uralkodó elit sem ültétlenül, hanem szándékos lépéseket tesz hatalmának növelése érdekében, ugyanúgy aktív és összehangolt erőfeszítéseket kell tenni annak érdekében, hogy a világot a szabadság irányába mozdítsuk vissza. Ez óriási kihívás lehet egy olyan világban, amely imádkozzunk, hogy a totalitarizmus téveszmének essen áldozatul. De ahogy Thomas Paine a történelem egy másik sötét időszakában megjegyezte, a zsarnokságot, akár csak a poklot nem könnyű legyőzni. Mégis az a vigasz van velünk, hogy minél nehezebb a küzdelem, annál dicsőségesebb a győzelem. Fontos megjegyezni, hogy a totalitarizmus elleni harc nem csak fizikai vagy politikai, hanem pszichológiai harc is. Az uralkodó elit megérti ezt, ezért is összpontosítanak olyan nagy hangsúlyt a narratíva irányítására és az érzelmek manipulálására. Ennek leküzdése érdekében tudatosítanunk kell saját pszichológiai sebezhetőségünket, és azon kell dolgoznunk, hogy megerősítsük elménket a manipulációval szemben. Ennek egyik módja az oktatás. Nem csak formális oktatás, hanem önképzés.
Ki kell fejlesztenünk a kritikus gondolkodás képességét, meg kell tanulnunk megkérdőjelezni a tekintélyt, és ki kell fejlesztenünk azt a képességet, hogy felismerjük a propagandát és a manipulációt, amikor látjuk. Ez magában foglalja a logikai tévedések megértését, az információk tényellenőrzését és az egészséges szkepticizmus fenntartását anélkül, hogy paranoiába esnénk. Egy másik fontos szempont az emberségünk és a másokkal való kapcsolatunk fenntartása. A totalitárius rendszerek a dehumanizációból és az elszigeteltségből élnek. Azzal, hogy valódi emberi kapcsolatokat ápolunk, empátiát gyakorolunk és nem vagyunk hajlandóak másokat pusztán absztrakciónak vagy ellenségnek tekinteni, ellenállunk a totalitárius gondolkodásmódnak. A magánéletünk és a személyes autonómiánk védelmére is ügyelnünk kell. A technológia fejlődésével a hatalmon lévők számára egyre könnyebbé válik a lakosság megfigyelése és ellenőrzése. Azzal, hogy tudatában vagyunk digitális lábnyomunknak, támogatjuk a magánéletet védő technológiákat, és ellenállunk annak a késztetésnek, hogy a magánéletet a kényelmért cseréljük el, megnehezíthetjük a lendő totalitáriusok számára az irányítás gyakorlását. A szólásszabadság és a sajtószabadság támogatása és védelme is kulcsfontosságú. A totalitárius hatalomátvételnek gyakran ők az első áldozatai. Még ha nem is értünk egyet azzal, amit mondanak, a szabad társadalom fenntartásához elengedhetetlen, hogy megvédjük a kimondás jogát. Ez magában foglalja a független újságírás és az alternatív médiumok támogatását, amelyek megkérdőjelezik a hivatalos narratívát. Ezen kívül óvakodnunk kell a tekintélyelvűség kusszásától. A totalitarizmus ritkán jelenik meg egyik napról a másikra. Gyakran fokozatosan kúszik be, minden egyes kislépés a következőt kevésbé felháborítóvá teszi. Hajlandónak kell lennünk arra, hogy meghúzzuk a határokat a homokban, és azt mondjuk, hogy nincs tovább a szabadságjogainkba való beavatkozásnak. Még akkor is, ha úgy állítják be, hogy a saját érdekünkben történik, érdemes megjegyezni, hogy a művészet és a kultúra jelentős szerepet játszik ebben a küzdelemben. A totalitárius rendszerek gyakran igyekeznek ellenőrizni a művészetet és elnyomni a kreativitást, mert felismerik, hogy a művészet inspiráló és egyesítő erővel bír. Ha a szabadságot, az egyéniséget és az emberi méltóságot ünneplő művészet létrehozásával és támogatásával segíthetünk életben tartani a szabadság lángját még sötét időkben is. Összefoglalva, a totalitarizmus tömegpszichózisa elleni harc korunk egyik legfontosabb csatája. Ezt a harcot nem csak a hatalom csarnokaiban vagy az utcán vívják, hanem minden egyes ember elméjében és szívében. Az út nem könnyű, és az eredmény soha nem garantált. De amíg vannak olyanok, akik értékelik a szabadságot, akik kritikusan gondolkodnak, akik megőrzik emberségüket az embertelen erőkkel szemben, addig van remény. Albert Camus filozófus szavaival élve az egyetlen módja annak, hogy megbékózzunk a szabad világgal, ha olyan abszolút szabaddá válunk, hogy a puszta létezésünk a lázadás aktusa. Kötelezzük el magunkat tehát a szabadság elázadása mellett. Legyünk a józanság jelzőfénye egy egyre őrültebb világban. A választás, mint mindig, mindannyiunké. Beadjuk el magunkat a lendő totalitáriusok által kínált kényelmes téveszméknek. Vagy felvállaljuk a szabadság és az egyéni felelősség néha nehéz, de végső soron felszabadító útját. Társadalmaink, sőt, magának az emberi civilizációnak a jövője is attól függhet, hogyan válaszolunk erre a kérdésre.